Szevasztok! Rikári Féle, Shurán Boxing, illetve nem is csak Shurán Boxing, hanem marha nagy bejelentések, vagy inkább unboxing előzetes. Holnap lesz a nagy unboxing. Hol is kezdjem? Kezdem a Shurán Boxinggal, és aztán mondom a többit. Hát gyerekik! Kroácia, ott jártak nagynénémék, és nagyon finom, legalábbis remélem, hogy nagyon finom horvát söröket hoztak nekem ajándékba, hogy csináljak róluk unboxing videót. Na most ez a Karlovacsko nevű horvát sör. Usvesto radimo ulažemo strast i umijeće. Na nem égetem magam tovább, meg úgyse értem se én se ti. Bár lehet, hogy van, aki igen. Rajta van magyarul is, hogy ez milyen sör. Hát megnézzük. Karlovacsko Premium világos sör. 5-ös. Már az alkoholban. Hát a komló. Hát jó. Jónak tűnik első ránézésre. Mindjárt megnézzük, hogy milyen az ízvilága. No, cumbol. Bontunk. Unboxing. Ne csöpögjél, túl drága voltál, ahogy a Barkos mondaná. Szóljatok rám, hogy hangosan beszéljek. Még ma még hangosan kell beszélni. Érdekes illata van. Az első kort nem számít, mert az előbb ittam Dreher. Hát ez azért nem annyira karakteres, mint a Dreher, meg azok, amiket szoktam inni. Persze pont a Shurán Boxingomból tudták meg nagynénémék, hogy milyen söröket szeretek, és pont azt mondják, hogy pont nem olyat hoztak, de egyébként rossznak első korsa nem rossz. Igen, kevésbé keserű és kevésbé karakteres az íze, de ahogy elnézem, alapanyagaival egész jó. Tehát nincs benne ilyen mindenféle műanyag, amit egyes sörökbe beletesznek, meg savanyúságot szabályozó, meg ilyen szarságok. Úgyhogy fincsik is laza. Na erre, gyerekek, ez az ivós sör, észre se veszed, az berúgsz. Na azért mit tudom én, hogy Drehernél érzem, hogy annak, hát nem az erejét érzem, mert ebben ugyanannyi alkohol van, hanem maga, hogy karakteres, érzem azt, hogy iszom. Ez meg mintha csak vizet innék, olyan. Kicsit olyan édeskés, de nem zavaróan, tehát én nem szeretem az édeset, de olyan érdekes, olyan finom íze van. No. Hát megkóstoltuk, úgyhogy most a sörözés helyett, illetve mellett, akkor elmesélem, hogy mi az az unboxing, ami következik, illetve hogy mi az a bejelentés, ami következik. Gyerekik! Jóska, csomagot hozott a posta, posta. Azt írtad, nem szeretsz, Józsga. Csomagot hozott a posta, posta. Pa-pa-pa-pa-pam. No, szóval megjött a csomag. Azt írja, itt a, nem tudom, hogy ezt tud-e így fókuszálni. Azt írja, hogy nemzetközi ajánlott csomag fehér. Azt nem hiszem, miért írnák rá, hogy milyen színű a doboz, ez annak nincs értelme. Rakszám, külföldi csomag. Ezért holnap 8 órától átvehető a 62-es postán. Nem mondom meg a rakszámot, mert még átveszitek. Én azt gyanítom, mivel hogy máshonnan nem várok nemzetközi csomagot, ha csak valaki nem küld nekem csomagbombát, bár azt nem hinném. Nem vagyok olyan fontos ember, hogy ki akarjon bárki is csinálni. Szóval, ha minden igaz, akkor ez a Mobius RC kamera lesz, vagyis az én olvasatomban akciókamera. Ugye ezt mondtam, ez az RC, ezek a
drónosok, meg ilyen repülőmodellezők, és ahhoz fejlesztették ki azt a kamerát, de én akciókamerának rendeltem meg. Jó, hát azért az is előfordulhat, hogy majd egyszer, ha sok pénzem lesz, hát nem kell hozzá olyan sok pénz, csak amikor sorra kerül, akkor lehet, hogy egyszer beruházok egy drónra is, de ezt még majd meglátjuk. Úgyhogy gyerekik, ha föl tudok időbe ébredni, mert ugye most azért elég későn értem haza szokás szerint a munkából, föl tudok időbe ébredni, akkor korán elmegyek a postára, már nem olyan nagyon korán, csak 8-kor vagy 9-kor legkésőbb, és akkor még lehet, hogy meg tudom csinálni az unboxingot, és utána pedig jönnek a tesztek, nagy komoly tesztfelvételek, hogy a hétvégi balatoni utazásnál, ahova ugye a kuzinommal megyünk, a Jancsival, akinek iratkozzatok fel a csatornájára, zárójel bezárva, majd zárójel újra kinyitva, ide a leírásba leírom az ő linkjét. A múltkori videóban, amikor beszéltem róla, akkor elfelejtettem, hogy a linket is oda kéne írni, pedig az sokat lendítene a dolgokon. No, és még egyszer kinyitom a zárójelet, Jancsi, kedves kuzinom, nincs elfelejtve a citrom kihívás, de látod, hogy állandóan történnek a dolgok, nem beszélve arra, hogy milyen sokat dolgozom, most is csak egy napos hétvégén volt, már most hetek óta, úgyhogy a citrom kihívás nincs elfelejtve, még az is lehet, kuzin, hogy a te jelenlétedben csinálom meg a balcsin, és végig röhögheted élőben, szemtől szemben. Na, ezt majd meglátjuk. No, mit is akartam még mondani? Hát azt hiszem, hogy ha valaki ilyet mond, hogy mit is akartam még mondani, akkor kell befejezni. Úgyhogy hát holnap igyekszem fölkelni, hazahozni a cuccot, megcsinálni az unboxingot, talán még délelőtt munka előtt feltöltöm, nem vagyok benne biztos, hogy sikerül, akkor csak este, és aztán indulnak a tesztfelvételek, a héten nagyjából ezt várhatjátok, és majd a régi dolgokat, azt majd van egy csomó feldolgozatlan, majd az is jön. No, hát akkor még egy kortyot ebből a Karlovácsko sörből, jó kis horvát sör. Na, zdarovje. Ja, de nem fejezem még be. Még eszembe jutott egy téma. Igen, mert múltkor beígértem nektek, hát nem ígértem be, főleg videóban nem ígértem be, csak meséltem arról, hogy fölvettem Bartossal, Nagy Bartossal fölvettem a kapcsolatot. Ezek a dolgok azért nem olyan egyszerűek. Ezt akinek van szeme a látásra és füle a hallásra, az, és nézi az ő videóit, az azért rájöhet, hogy ezek a dolgok nem olyan egyszerűek. Most levelezek a szerkesztőjével a Gáborra. Aztán majd meglátjuk, egy fémkunyhó, meg izé. Közös videó az valószínű, hogy nem lesz. Nem ez a célom, hogy én vele videózzak. Az egy másik történet, hogy én csípom a Bartost, meg hogy is mondjam ezt, rajongója vagyok. Talán kicsit tanítványa, nem nagyon. Na, ez egy külön történet. Na ennyi, csak hogy nem olyan egyszerűek a dolgok, nem fogok én itt most kiteregetni dolgokat. Azért azt ti is tudhatjátok, hogy ő nagyon kemény körülmények között él, nehezen, de tartja magát. Na, hogy mondjam. No, hát nem olyan egyszerűek ezek a menetek. És majd meglátjuk, hogy mi lesz. Majd mesélek róla annyit persze, amennyit el lehet mesélni, mert na, így is elég sokan piszkálják, főleg a trollok a Bartost, meg a Gábort is, a szerkesztőjét, mentorát. Na, nem kell őt basztatni,
na, hogy mondjam ezt. Na, ennyi. Igazából nem is tudom, ezt mély hoztam föl. Talán csak azért, mert múltkor a kávévlogban egy jó hete ezt beígértem, hogy erről majd lesznek hírek. Nem lesznek hírek a Bartosról, úgyhogy ez nem csinálok segget a számból, csak el kell mondanom, hogy változtak a körülmények, vagyis változtak a dolgok. Ennyi. Na, sokat beszélek, sokat fecsegek, inkább vigyunk, gyerekik. Mindig elfelejtem a videó végén bemondani, hogy iratkozzatok fel a csatornára, meg hogy persze csak ha tetszett, meg hogy ott azt a csengőt nyomjátok meg, és akkor értesültök az új videókról, meg ilyesmi. Na, meg lájkoljatok, meg kommenteljetek, meg osszátok meg a videót, tegyétek ki a Frutyubra, Faszabuckra, meg mit tudom én. Osszátok meg, és terjesszétek, hogy ez milyen fasz a gyerek vagyok, és milyen jó csida jókat csinálok. Na, ennyi. Egy kis önreklám a végére. Kárlovácskó, Nazdarovje, Cumbold, szevasztok!